Na, oké. Nem, várj, most fogadja el a TP-t. Persze. Most... Az, ugye látta? Ugye, ezt láttad, hogy mit akart velem csinálni? Nem, ez egy lyukba beleszpannolt. Még szerencsére be volt kapcsolva a fájom. Öcs. Nem éri meg, látjátok, hogy ezt is felszem vidéra, aztán küldöm el Molnár Petinek. Na nézzetek, csak följövök. Ugye láttátok, hogy megütött az? Ugye láttad? Ugye láttad, Molnár Peti? Igen. Oké. Nem kéne, de ezt még elküldöm neki.